Hazánkban az időjárás változó, a nap 24 órán át süt. Napi középhőmérséklet 23 fok. Délutánra felhőátvonalas várható, s egy ismerősöm Kínába utazik. Esik a leső, s egy ismerősöm Kínába utazik, Kínába repül. Most ott is esik az eső, és hogyha odaér, viszik a botját sem fél, amit hazaküld, csak nagyon soká fél ide. Nem maradok, elmegyek, legalább egy moziban beleülök, megnézem és hazamegyek, és azután otthon egy kicsit ülök, és azután felállok, és kimegyek kicsit, veszem iszok, és azután lefekszem, de lehet, hogy előbb